Add át a babát! Add át a babát! Várjál, egy képet. Add át a babát! Legyen, ahogy mondod, ja. Beleférünk? Hát, 16-9-es. Csinálj egy panorámaképet. Szólj testvérem. Jaj, de szép, csinálja. Várjál, hogy tartsuk, hogy... Nem ilyen lassít a fogja. De milyen részegre? Te kezdődök. Ezeket kell hozzánk. Na. Azt mondja, hogy Jó? Aha, itt jó. igen, akkor Sofika, rád várunk. nyugodtan beszélj, még most nincs adó rajta. Még nem Elég számít. nem számlázzák. Ez komolyan felfogadású azt a napot, nem? Kaptam semmit a háziaktól, azzal. Ott van a szentelt víz. Várjál, csukom meg. Így nem működik. Most már beálltam a kezék. Egyszer nem szóltál neki? Meg vagyunk rá, nem? Milyen? Szőr. Akkor ennyi. Kedves egybegyűltek, barátok, ismerősök, utcabeliek, kedves ünneplő család, kedves ünnepelt és a fotós. Azért gyűltünk ma itt, a Hajdúszoboszló 35.418-as helyre az a számú lakó ingatlannal egybeépített telken össze, hogy egy komolytalan keresztelőn vegyünk részt. Mikor Keca testvérünk fölkérte nemes feladatra, és meginvitált a Rózsák házába, egy picit elgondolkodtam. Mit jelent testvérünknek az a szó, vagy ez az összetétel, hogy Rózsák háza? Ismerve Keca kreativitását, amiből ugye nagyon kevés jutott neki, csak reménykedni tudtam benne, hogy nem kimondottan az utcára asszociálunk belőle, hanem van egy kis mögöttes tartalma is. Úgy gondolom, úgy érzem, hogy ez az elnevezés annak a két csodálatos teremtménynek a jelenlétének köszönhető, aki Keca testvérünk minden napja így bearanyozza. És hát ugye, ha ez a Rózsák háza, akkor ez itt a Rózsák kertje. Ha ez a Rózsák kertje, akkor Keca, te vagy a kertész. A te feladatod, hogy nap mint nap öntözd, ápold, simogasd a te rózsáidat. De ne csak a szó nemes értelmében, hanem nézzünk egy picit mögé is. Tudd, hogy ezek a rózsák igénylik a te szavaidat, a te törődésedet, gondoskodó szeretetedet. Ha ezt adod nekik, akkor ők hálásak lesznek. Mindig csak neked nyílnak, mindig csak neked illatoznak. Keca, légy jó kertészük. Szilvi, most hozzád szólok. A férfiak mind csak azt hiszik, hogy ők választják a nőt. De te tudod, hogy ti választjátok a férfit. Hát, te Kecát választottad. Aztán, hogy ez sikeres lesz, még nem tudjuk, de egy bizonyos jele már van. Szerelmetek gyönyörű égköve, édesapa rózsaszála, Zoé. Feleségként, édesanyaként nagy teher hárul rád. A megfelelés, az oltalmazás, a biztonságadás édes, de egyben kínzó terhe is. Élj úgy, hogy mosolyogva tudd ezt megadni gyermekednek és férjednek. Kedves szülők, Isten ajándéka a gyermek. De csak kevesen tudjátok, hogy nem mi földi halandók döntünk születendő gyermekünkről, nem mi választjuk a gyermeket, hanem a gyermek választ benneteket. Hát, ugyanaz a helyzet, mint az édesapánál, Zoé téged, vagy benneteket választott. Én azt tudom nektek mondani, adjátok meg mindazt a jót és szépet ennek a kislánynak, ami gyermekkorát boldoggá, felnőtté válását könnyűvé, felnőtt korát pedig élhetővé teszi. A keresztszülők kiválasztása óriási felelősség a szülők számára. Végig kell gondolni, hogy mit adhat egy keresztszülő a gyermeketeknek. Úgy gondolom, kevés időt szántatok erre. Aztán majd az előttünk álló hosszú évtizedek eldöntik, hogy ez a kevés idő elég volt rá. Az itt jelenlévő Kornél testvérünktől, mint keresztszülőmtől mit várhattok? A vendégek talán megadták a választ, én azért tovább mennék és más szavakat használnék. Mert szerintem még a választ nem tudjuk biztosan, de egyet igen, ha rajta múlik. Akkor kicsiny lányotok hamarabb fog kerékpárral följutni a Márta tetejére, és onnan iPhone-nal a kezébe hazatelefonálni a szüleinek, hogy tudassa, a reggeli edzést a Spartan Gymbe már letudta.
Ennek ismeretében kérdeznek benneteket, hogy fenntartjátok-e szándékotokat a keresztapa személyével kapcsolatban. Igen. Igen. Az itt jelenlévő Lotti testvérünk részéről, mint keresztülőtől mit vártok? Hát ő a könnyebbik eset. A választ az ő esetében sem tudjuk még biztosan, de ha rajta múlik, akkor a gyermek elkötelezett híve lesz a 30-as előhívás számmal rendelkező telefon szolgáltató cégnek. Hamarabb kap egy kiskutyát, mint sem járni tudjon, és mire nagy lesz, azt hiszem a dekorálásnak igazi híve lesz is rá. Ennek ismeretében továbbra is fenntartjátok-e a keresztanya személyére kapcsolatban az elhatározásotokat? Igen. Igen. Most hozzátok fordulok, Lotti és Kornél. Békesség nektek, feltámadott Urunk ezen szavaival köszöntelek benneteket a Kerektan egyház oltára előtt, ahova most ezzel a gyermekkel azért fáradtatok, hogy a gyermek szent keresség áldásában részesüljön. Akarjátok-e, hogy a gyermek szent kerességben részesüljön? Igen. Akarjuk. A helyes válasz. Azt mondta nekem is, semmi baj. Vállaljátok-e, hogy gondoskodtok a gyermek szeretetteljes neveléséről? Feleljétek? Vállaljuk. Igen. Vállaljuk. Hozzátok egy picit közelebb a gyermeket. Nem égetjük meg. Zoé, megkeresztellek téged az Atyának és a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. A mindenható Isten, Jézus Krisztus Urunk Atya, aki téged vízzel és Szentlélekkel újonnan szült, és bűneidet megbocsátotta, erősítsen meg téged kegyelmével az örök életre. Ámen. Az Úr kegyelme maradjon veletek. Ezzel és a Kerektan egyház keresztlevelével köszönöm meg azt, hogy Zoé keresztülői tervét elvállaljátok, fogadjátok az egyház nevébe a keresztlevelet. Köszönjük szépen. És már csak egy feladatom maradt, hogy a szülők nevében meginvitáljalak benneteket az esti tartó bulihoz. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Köszönjük magatokról, hogy Köszönjük. köszönjük. Nehogy itt felborít. Nehogy megégessük. Neked különösképpen... A pongyoládat. Szorítám. Isten el. Laci bácsi, benned mondom ezt a göncöt. Köszönöm, van meg. Melegem van. Nagyon-nagyon te is ügyesen kibírtad. Te is ügyes voltál, még? Közös képet. Ja, hogy itt. Először csak két kell szülni, kiket ha legyél már. Laci, gyere már! Ja, jó, gyere. Gyere fel. Egy fotóra, két gyerkőt. Meg ne gyugododjon. Ja, akkor megfogod. Ugye, hogy nem jó? Visszaadjuk szívesen, nem olyan nehéz. Cseréljünk helyet? Nem, jó, első látszik az oltár. Jó, picit mosolyogjatok. Jó, még egyet csinálok. Nagyon jó. Na, csaj, osztok. Mondjátok, Fradi. Na jó, akkor egy utolsó. Jól van. Ők már szemeznek. Most valaki itt van, mindenki gyűjjön már köré. Egy nagy, fújjuk el. És aztán összeállunk egy képé. Nem van Egy képé. csak ágyasztal tévé. Le is lehet ülni két-három embernek, mindenki elmennék. Kényelmes. Gyertek. Így is egy pár üljenek már. Arra hideg kőre. Fel akar fázni, az üljön már. Van pár, Jó, van a hátul, gyerekek, gyertek előle ide. Minden Tibi nekünk tökéletes helyez. Gyere, köcök. Nem tudok Hát igyekszem úgy Fiúk, helyezkedni. gyertek előle. fiúk elbújtak. Azt mondom, még egy fiú játszik a... Jó van, az nem várjuk Majd Photoshoppal benyomod. Oké, nézzetek rám, készítem. Nagyon jó, még egyet csinálok, mosolygósan. Kész vagyok. Kezdünk nekem így piálni. Most ha látunk egyszer, Ez a kopasz fejbőrömet retúszál.
Megnyom a gombot. Ja.